Csak jövő évre terveznek. A városi kulturális programok szervezői bíznak benne, hogy tavasztól ismét elindulhatnak a színházi előadások és a koncertek. Jótékony nagy szakállú. Csütörtökön a Kiscsávói iskolába látogatott el a Rotary Klub Mikulása. Kalocsán hagyott pontok. Idegenben szenvedett vereséget a Bajai KSE felnőtt kézilabda együttese. Kedves nézőink, köszöntöm Önöket, december 3-a csütörtök van, a Bajai Televízióban kezdődik a híradó. A koronavírus miatt idén számos kikapcsolódási lehetőségről kellett lemondaniuk az embereknek. A Baja Marketing Kft. Azonban reméli, hogy tavasszal már újraindulhatnak a kulturális programok is, nyáron pedig a tervek szerint megvalósulhat a következő szabadtéri szuperprodukció, amelyre régóta készülnek. A lakosság mellett országszerte sok művész és produkció várja már a járvány végét. Bár a vírus egyelőre nem enyhül, a programszervezők bizakodóan tekintenek a jövőbe. A Baja Marketing Kft. Művészeti vezetője Ottmár Attila beszélt híradónknak a 2021-es tervekről. Jelenleg még nem lehet tudni, hogy a kőszínházi előadások tavasszal hogyan indulhatnak. A mi terveink szerint most úgy számoljuk, hogy körülbelül március közepétől már el fogjuk tudni indítani. Nyilván ebben majd a járványhelyzet alakulása és a hatályos jogszabályok majd minket is érinteni fognak. A művészeti vezető hozzátette, bíznak abban, hogy augusztusban végre megrendezhetik a városban azt a világhírű szuperprodukciót, amelyre Baján még nem volt példa. A Queen Musical bajai előadásainak dátumait évelején jelentették be Budapesten egy sajtótájékoztató keretein belül, ahová híradónk stábja is elkísérte a szervezőket. A Baja Marketing Kft. Ügyvezető igazgatója elmondta, már megkezdték a jegyértékesítést az előadásokra. Sokat kellett rá várni, hiszen februárban jelentettük be, hogy a következő produkció az a Queen lesz, de hát a pandémia miatt el kellett napolnunk. Jelenleg úgy néz ki, hogy augusztus 13-14-én meg fogjuk tudni tartani az előadást. Az értékesítés már elkezdődött, interneten is, és a Kultúrpalotában, valamint a Turinform irodában is már lehet jegyeket vásárolni. A szerződés módosítása a darabot színpadra állító PS produkcióval már a veszélyhelyzet idején megtörtént. Az előadásban olyan neves színészeket láthatnak a nézők, mint Sári Éva és Veres Mónika, de színpadra lép majd városunk szülötte, Pető Dorottya is. 2021. január 1-től MVM Energetika lesz az MVM Magyar Villamos Művek új neve. Nem véletlen a változás, hiszen Magyarország harmadik legnagyobb vállalatcsoportja az új évtől egységes márkanév alatt nyújtja szolgáltatásait. A cégcsoport tagjaként az NKM márka helyét is az új MVM veszi át, így a kapcsolódás a vállalatok elnevezéseiben is látszani fog. A márkaváltást követően az NKM társaságok 4,2 millió ügyfelük számára immár MVM márkanévvel nyújtják az eddig megszokott szolgáltatásokat, legyen szó energiáról, hálózatokról, e-mobilitásról, alternatív energiaforrásokról vagy a számos kényelmi szolgáltatásról. A társaságok ügyfelei felé a változások elsősorban az ügyfélszolgálatok, az online ügyfélszolgálat, a számlák és a weboldalak arculatában jelennek meg. Az arculat és névváltozáshoz kapcsolódóan az ügyfeleknek egyébként semmilyen teendőjük nincsen. Az új egységes MVM márka segít abban, hogy az ügyfelek és a köztudat számára átláthatóbbak legyenek a vállalatcsoport tevékenységei, kiemelten a szolgáltatók működése. Idén is lesz mit a fa alá tenniük a nehéz helyzetben élő családoknak. A Rotary Klub bajai szervezete minden évben megajándékozza a rászorulókat advent idején. A járványhelyzet miatt az ünnepélyes átadók ezúttal elmaradnak, így az édességekkel teli csomagokat a klubbal kapcsolatban álló szervezetek képviselői vehetik majd át a következő hetekben. Az iskola bejáratára kifüggesztett plakát arról tájékoztatja a diákokat, hogy a járványhelyzet ellenére sem kell lemondaniuk a Rotary Klub adventi ajándékairól. A bajai szervezet hosszú évek óta ápol jó kapcsolatot a Sugavica Sportiskolai Általános Iskolával. Több alkalommal nyújtott segítséget a Malom utcai tagintézménynek, és idén sem feledkeztek meg a telephelyen tanulókról. A klub magánszemélyek és partnerek felajánlásának köszönhetően mintegy 85 csomag összeállításához elegendő édességet és gyümölcsöt adott át csütörtökön délelőtt a pedagógusoknak. Most elhoztuk a
csomagnak az alapanyagát, hogy így mondjam, és ezt az alapanyag mennyiséget, ezt most a tanárok átvették tőlünk, és ők összeállítják ezt az ajándékcsomagot, és utána szerintem még ezt holnap át is fogják adni a gyerekeknek, ha minden a terveink szerint alakul. Sajnos mi most a személyes kapcsolatról, a személyes átadásról, a Mikulás bácsi felvonulásáról, arról le kell mondanunk. A koronavírus járvány sokak számára okoz anyagi nehézséget. A klub támogatásával azonban azoknak a gyerekeknek is jut ajándék, akiknek egyébként nem minden esetben telne édességre, mondta az igazgató helyettes. Ebben a nagyon nehéz helyzetben, amiben most vagyunk, sajnos nagyon sok család még inkább elszegényedett, és ezek a gyerekek is nagyon-nagyon vágynak és várják a télapót, illetve a csomagot, úgyhogy tényleg a Rotary Klub elsőként ajánlotta fel, hogy az ő télapójuk ide látogat hozzánk, és az ő télapójuk által lesz a mi gyerekeinknek is itt az iskolában egy kis Mikulás csomag, úgyhogy hálásan köszönjük nekik. A Rotary Klub a következő hetekben további helyszínekre visz nagy mennyiségű adományt. Így a szervezet, a kistérségi családsegítő és gyermekjóléti szolgálat és a védőnői szolgálat közbenjárásával még több család számára teheti szebbé az ünnepeket. Új alkotások díszítik a Bácskai Kultúrpalota falait. Zsom Marianna festményeit egy különleges utazás inspirálta, s bár a jelenlegi szabályozások miatt a kiállítás megnyitó elmaradt, a Bajai TV kamerájának segítségével virtuálisan önök is bejárhatják a tárlatot, ha velünk tartanak. Hamarosan jövünk a részletekkel. Az országos felhíváshoz csatlakozva mintegy 1100 köbméter hulladékot gyűjtöttek össze az állami erdőgazdaságok az általuk kezelt területeken, tájékoztatott a Gemenc ZRT. Az erdészek jellemzően vegyes összetételű szemetet találtak, de az építési törmelék aránya is jelentős volt az erdőkben. Nagyobb mennyiségben találtak veszélyes hulladékot, gumiabroncsból több mint 50 köbméternyit gyűjtöttek össze az erdészek. A legtöbb szemetet a főváros, Pécs és Sopron környékén találták, de a Bakonyban és a Balaton felvidéken is több száz köbméter hulladéktól szabadították meg a felderített területeket. A munka a következő hetekben is folytatódik, az ünnepek előtt újabb takarítási akcióval készülnek az erdőgazdaságok. A Gemenc ZRT várja a lakosság közreműködését. Az erdőgazdaság arra kér mindenkit, hogyha illegális hulladéklerakót észlel, akkor tegyen bejelentést a www.hulladékradar.hu weboldalon. Amennyiben valaki karácsonyra csomagot szeretne feladni, azt tegye meg legkésőbb december 18-áig, hogy a küldemény december 24-éig biztosan megérkezzen a címzethez, mondta a Magyar Posta szóvivője csütörtökön. Panuli Nildikó hozzátette, hogy bár a csomaglogisztikában a csúcsidőszak november 20-ától december 20-áig tart, a belföldi postai csomagforgalom már novemberben megdöntötte a tavalyi rekordot. Mindez a szokásos karácsonyi forgalom mellett a járvány következménye is, amely miatt sokan online vásárolnak. Az e-kereskedelem novemberben 30%-kal bővült a tavalyi évhez képest. A szóvivő szerint az emberek leggyakrabban műszaki termékeket, kozmetikai szereket, vitaminokat és ruhákat rendelnek. Ebben az időszakban a Magyar Posta által hozott rendkívüli intézkedések közül példaként említette, hogy már november közepétől bevezették a szombati kézbesítést, ezen felül pedig folyamatosan egyeztetnek a webáruházakkal, hogy mennyi csomagot adnak fel, hiszen ez meghatározza a posta kapacitásait is. Zsom Marianna legújabb festményein Kazahsztán világa elevenedik meg. Az alkotások január 13-áig díszítik majd a Bácskai Kultúrpalota falait. A szabadúszó művész képeit, amelyeket az országban tett utazása inspirált, kameránkon keresztül most önök is megtekinthetik. Zsom Marianna munkái már nem ismeretlenek a bajaiak számára. Ezúttal egy kazasztáni utazás inspirálta munkáit, amelyek a napokban kerültek fel a Bácskai Kultúrpalota falaira. A kiállítás megnyitót előre megbeszélt időpontra tűzték ki, amelyet egy egyéves készülődés előzött meg. S bár az ünnepség elmaradt, az alkotó körbe kalauzolt a stábunkat a festmények között. A művész 2009-ben látogatott el a távoli országba, amely annyira magával ragadta, hogy úgy gondolta, vászonra viszi emlékeit, élményeit. Nagyon megfogott a táj szépsége,
az, hogy az emberek olyan természetközeliek, egyszerű nemességük, és ennek a egyszerűségnek a méltósága az, ami nagyon nagy élmény volt, amellett, hogy a magyarokat nagyon szívesen fogadták, és rokonuknak tekintenek bennünket. A festő elárulta. Kazasztánban tett látogatásukkor leginkább Almati régiójára, kultikus temetkezési helyeikre és a népi kultúrára voltak kíváncsiak. Ezek köszönnek vissza a festményein, amelyeket többségében fényképek alapján készített. Alkotásai nagy részén az országra jellemző színek és motívumok köszönnek vissza. A művész elárulta, sok a közös vonás a magyar és a kazakh nyelv között. Egy képre ráfestettem egy almát, az Almati, és névről, ami korábban a fővárosuk volt, és az alma azért is nagyon fontos volt, hogy szerepeljen a képen, mert hogy ez közös szavunk, a magyar és a kazakh nyelven egyaránt az alma, a sátor, satír, bátor, ezek közös szavak. Zsom Marianna arról is beszélt, hogy a festészet feltöltődést nyújt neki a mindennapokban. Véleménye szerint a jelenlegi helyzetben különösen fontos, hogy az ember találjon valamit, amiből töltekezhet, legyen az akár egy festmény vagy más művészeti alkotás. A festő képeit és a vele készült hosszabb riportot nézőink a jövő heti Bajai Kultúra magazinunkban tekinthetik majd meg. Idegenben szenvedett fájó vereséget a Bajai KSE MB2-es felnőtt férfi kézilabda csapata. Gál Géza együttese szombaton este a Kalocsai KC vendégeként lépett pályára. A szoros végjátékot hozó rangadón végül a hazaiak ünnepelhettek. Az MB2 délnyugati csoportját magabiztosan vezető Kalocsai KC vendége volt a Bajai KSE. A két csapat már jól ismeri egymást, a több éves csatározások mellett az idén is találkoztak már, igaz csak a felkészülés során. Amit vártunk, azt kaptuk a Kalocsától, tehát tudtuk, hogy milyen játékot játszanak. Sajnos nem sikerült győzni, ami azt jelenti, hogy nem sikerült átlépni saját árnyékunkat. Nüanszok hiányoztak, ha jobban összpontosítunk, akkor talán nyerhettünk volna egy-két góllal, de nem sikerült sajnos. Az eddig mindössze 2 vereséget elszenvedő kalocsaiak magabiztosan kezdték a mérkőzést. Az első 30 perc elteltével 3 góllal jártak Gál Géza együttese előtt. A mérkőzés második felében továbbra is a hazaiak diktálták a tempót. A hiányos kerettel felálló bajaiak azonban nem engedték látótávolságon kívülre Kolics János gárdáját. Az utolsó percekben hatalmas hajrába kezdett a KSE. A mérkőzés lefújásakor mindössze 1 gól volt a bajaiak hátránya. Végén már tulajdonképpen 19-szer lapot húztunk, belementünk egy 7-6 elleni játékba, ami tulajdonképpen meghozta az eredményét, mert föl tudtunk zárkozni, de ahhoz már nem volt elég időnk, hogy kiegyenlítsünk és átvegyük a vezetést. A Baja végül 27-26-os vereséget szenvedett, ezzel a tabella 7. helyére csúsztak vissza Gál Géza tanítványai. A mérkőzés legeredményesebb játékosainak a 6-6 gólt szerző Kosik Balázs és Selmeci Roland bizonyult. A KSE legközelebb hazai pályán szerepel, szombat délután a Dunaújvárosi AC látogat a Bács-Bogodi sportcsarnokba. Egy összefoglaló következik most a mai hírekből. Csak jövő évre terveznek. A városi kulturális programok szervezői bíznak benne, hogy tavasztól ismét elindulhatnak a színházi előadások és a koncertek. Jótékony nagy szakállú. Csütörtökön a Kiscsávói iskolába látogatott el a Rotary Klub Mikulása. Kalocsán hagyott pontok. Idegenben szenvedett vereséget a Bajai KSE felnőtt kézilabda együttese. Kedves nézőink, csütörtöki híradónk végére értünk, most még elmondjuk az időjárás és vízállás jelentést, friss összeállítással pedig holnap este 6 órakor várom Önöket ismét. A műsort készítő kollégák nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében.
Pénteken közepesen vagy erősen felhős lesz az ég. Hajnalban főként nyugaton, délnyugaton alakulhatnak ki kötfoltok. A déli órákig elsősorban a nyugati és a középső ország részben várható szorványosan eső, hajnalban reggel néhol még fagyott eső, ónos eső is előfordulhat. Délutántól számottevő csapadék már nem valószínű. A déli délkeleti szél több felé megélénkül, a Kisalföldön, illetve a Délalföldön időnként meg is erősödik. A legmagasabb nappali hőmérséklet általában 3 és 8 fok között alakul, de délkeleten néhol 9-11 fokot is mérhetnek.